Nem gyakori, hogy 4 nappal egy futam kezdete előtt megváltozik a névadó szponzor neve. Márpedig a tereprelli évadnyitón ez történt, hiszen mint azt a meglepett újságírók előtt Bártfai István elmondta, a sajtótájékoztatót megelőzően pár órával értesült arról, hogy a budapesti erőpróba fő támogatója visszalépett. 2 dolgot tehetett, vagy az utolsó pillanatban meghátrál, vagy ez alatt a hihetetlenül rövid idő alatt megpróbálja a lehetetlent, és új szponzort keres. Nos, a lehetetlenre vállalkozott, ám hogy mégsem volt lehetetlen megmenteni a versenyt, az elsősorban a Junokál 76-nak és Bártfai István kitartásának volt köszönhető. Nem veszett tehát kárba az a sok-sok munka, amely megelőzte a szezonnyitót, így az autósok és a motorosok a hosszú téli szünet után ismét volán mögé, illetve nyeregbe pattalhattak, és irány a Cserhát, majd másnap a Pilis, hogy eldöntsék, ki a jobb, kinek sikerült a legjobban felkészítenie a technikát. Vártuk az új csodát, az új autót. Mi az ok, hogy a régivel indultak? Hát nem lettünk kész vele, ilyen egyszerű az oka. Tudnék, elég jó állapotban vagyunk már vele. Azt kell mondjam, hogy körülbelül olyan 70-75% készültségi állapotban jelen pillanatban. Csak sajnos tudni kell azt, hogy a rajtunk nem múló dolgokat ugye nem lehetne befolyásolni. Azok a műhelyek, akik segítik ennek az egész létrejöttét és megszületését, mint például az Aurasz, aki gépműhellyel és egyéb dolgaival nagy munkát végez. Sajnos nem tudjuk az egész üzemet leállítani, a mi dolgunk véget, és ezért ki kell várni mindig azt a lehetőséget, amikor beférünk a speciális kérésénkkel. Új erővel elszántan és új reményekkel vágtok neki ennek a bajnokságnak? Igen, én azt hiszem, hogy ez csak így lehet. Hogyha ez a motiváció hiányzik a versenyzőkből, akkor azok már nem versenyzők. Tényleg új erővel elszántan vágunk neki. Aztán, hogy mi lesz belőle, én remélem, hogy valami jó. Jobb, mint az elmúlt években? Hát feltétlenül jobbnak kell lenni. Hát az elmúlt évben is azt gondolom, nem rajtunk múlott a bajnokság, illetve az egész dolognak a sorsa. Erősödött a mezőny. Én azt hiszem, hogy a régi autónk még megfelel ebbe az évbe. Rak Gyuri navigátorommal nagyon jól érezzük magunkat, összeszoktunk már, úgyhogy olyan nagy probléma, én úgy gondolom, hogy nem lehet, vagy inkább az a helyes dolog, hogyha úgy fogalmazok, hogy szeretnénk, ha nem lenne. Ismét a sor végére szorultatok? Így van, a 151-es rajtszámmal kell indulnunk, mert még ezzel a rövid, becsövezetlen autóval megyünk. Sajnos azt kell mondjam, hogy nem kaptuk meg a hosszú autót, illetve Magyarországon van már az autó, de még nem tudtuk becsövezni. Nagyon készültetek az első profi évre. Lehet menet közben váltani? Azt hiszem, hogy lehet. Ez problémát is okozott a licenckiadásnál, mert eredetileg a A-s licenccel indultunk volna a hosszú autóval, de egy C-s licencért kellett folyamadnunk a szövetséghez még a héten. Mi változott az autón? A színe maradt, nagyjából a támogatók köre is, ha jól látom. A támogatók köre bővült a Hungária Biztosító Autósport Egyesülettel, aki bevett minket a családba, mondhatom, és a másik pedig, hogy a Pirelli pásztorival sikerült megállapodnunk a gumikat illetően. Csak az autó színe változott? Igen, csak az autó színe változott, egy spoiler került fel az autóra. Mi indokolta azt, hogy kék és fehér legyen az autó? Hát végül is a főszponzorunk az Y2000 Kft. És az ő főszíne a kék és a fehér. Amikor a navigátoroddal leültetek a rajt előtt, a bajnoki rajt előtt, akkor hogyan fogalmaztátok meg az idei elvárásokat önmagatokkal szemben? Azt hiszem röviden fogalmazhatok, győzelem vagy halál. Hát ez végül is csak viccesen mondtuk egymás között. Az autónk olyan a 8., 7., 8. helyre jó, de szeretnénk, természetesen szeretnénk győzni, de hát ezek az esélyeink, azt hiszem, hogy ha végignézzük itt az autókat, eléggé csekélyek. Az Y2000 Kft. A szolgáltatás színvonalában, a minőségben és a választékban már a jövő évezredet idézi. A legismertebb gumiabroncsok a Goodyear, a Michelin mellett az Y2000 Kft. A kiváló angol Colway gumi hazai márka kereskedője is. Bármely személyi gépkocsihoz, illetve terepjáróhoz az ön igényének megfelelő gumiabroncs választékot talál az Y2000 Kft.-nél, ahol cégünk szakemberei a legmodernebb technikával dolgoznak. Emellett társaságunk az OZ, az MSV és a Mangels könnyűfém keréktárcsák teljes típus és méretválasztékával áll az autósok rendelkezésére. Y2000 partner az elegáns és biztos megérkezéshez. A dobogóra esélyesek közül ketten hamarjában búcsút intettek a Junokál 76 kupának. Történt mindjárt az első szelektív szakaszon, hogy a Gál Oroszlán 2-s egyszer csak azon kapta magát, hogy zökkent egy nagyot a Musszó, mire Gálbóba felkiáltott, nincs meg a bal hátsó kerekünk. S valóban a kerék kiszakadt a helyéről, s bár a gyorsasági pályáról kivonszolták magukat, itt be is fejeződött számukra a verseny.
A selmeci jutasi páros sem járt sokkal jobban, az első gyorsaságén kapott defekttel még kiegyeztek volna, ám ezután a főfékhenger önállósította magát, így az elmúlt évi bajnokok, no meg a Rover Audi balszerencsésen kezdte az esztendőt. A Lamboy-Ferke duó már az első szelektíven figyelemre méltó időt autózott, de nem is csoda, hiszen azzal a 6 sebességes V6-os erőforrással ellátott Mitsubishi Pajero-val indultak, amellyel 94-ben Gál Baba bajnoki címet szerzett. 2 apró tévedést leszámítva úgy követték a pálya nyomvonalát, mint a szimatot kapott vadászkutya a vadnyomát, így az első nap után több mint 3 perccel vezetve tértek pihenőre. A birgés testvérpár fordulhatott a második helyen. Óvatosan kezdtek, majd a második szelektíven felbátorodtak, olyannyira, hogy a harmadik szakaszt ők teljesítették a legrövidebb időn belül. Saját kezük munkája a Pajero, 3 éve ezzel az autóval versenyeznek, és mint mondták, úgy érzik, mostanra forta ki magát igazán. Ugyancsak egy testvérpár, Tóték következtek a harmadik helyen. Ők egy kuriózummal, egy 6 hengeres, 4 literes Jeep Cherokee-val álltak rajthoz. Bő félperces hátrányuk volt a csapattársakkal szemben, vagyis másnap nagy rivalizálásra készülhettek. A motor erejére nem panaszkodtak, ám a futómű még törékeny, nem árt kerülgetni a nagyobb gödröket. A Benyó kettős már az első szelektív szakaszon a motorral volt elfoglalva, mindketten hegyezték a fülüket, de csak annyit állapítottak meg, valami nincs rendjén a Rover szívével. Talán amiatt, hogy figyelmüket lekötötte a motor, egy sarokkal korábban fordultak el, és ennek a tévedésnek legalább 2 perc lett az ára. A Barca Kovács páros a Range Rover lóerő hiányát megpróbálta a precíz, pontos versenyzéssel korrigálni. 4 éves autójukra igazán nem panaszkodhattak, mivel egyetlen egy apró alkatrész sem hagyta cserben őket, mi több akkor sem reklamárt, amikor a második gyorsaságin egy vasvilla csattant az oldalán. Bizony nem mindenki szimpatizál az autóversenyzőkkel. Barcáikat a 6. helyen a Szentgyörgyi Pressner kettős követte. Ők Bártfai tavalyi Mitsubishi-ével indultak az idén. Az első nap volt némi gondjuk, kezdve 2 gátló cseréjével a leszakadt féktuskóig, ám annak ellenére, hogy gyakorlatilag a versenyen próbálták ki először az új szerzeményt, kezdetnek nem volt rossz ez a helyezés. A Kéri vonák Range Rover triónak 2 perces hátránnyal kellett számolnia, ha megfordult a fejében az a gondolat, hogy netán megkaparintsa a 6. helyet. Hogy a középmezőnyben álltak, az főként annak köszönhették, hogy a Junokál 76 kupát ők kezdték a legjobban, vagyis az első szelektíven az övék volt az első idő. A tüskés méhes páros a második gyorsaságin írt be magának egy hatalmas fekete pontot azzal, hogy alaposan eltévedt. Legalább 8 percet spájzoltak, és az sem használt az időeredménynek, hogy egész nap 7 hengerrel muzsikált a Rover, mivel a 8-ról lecsúszott a gyertyapipa. A licenszes amatőr kategóriában indult Bertalan Szabó páros a Diesel Land Roverrel, a tőlük az autótól megszokott tempóban és hibátlanul teljesítette az első napi 3 szelektív szakaszt, mi több a második gyorsaságin az ő nevükhöz fűződött az abszolút 6. hely. És néhány mondat a motorosokról. A tavalyi bajnok Nádor István a tőle várt fölénnyel vezetett, 8 perccel volt gyorsabb ellenfeleinél. Annál nagyobb volt a tolongás a második, a harmadik és a 4. helyen, ahol Ruzsát, az osztrák Zolnt és Kmecht másodpercek választották el egymástól. Nagyon jól sikerültek a gyorsaságig, nem tévedtünk el sehol, mentünk ahogy tudtunk, és hát azt hiszem, hogy elég nagy csatát vívtunk itt mindenkivel. Nem azért vagyunk azt hiszem az első helyen, mert kiestek előlünk, hanem azért, mert tényleg úgy mentünk, ahogy tudtunk. Hát egyedül a birgészségkel vagyunk így most nagy versenyben, mert gyakorlatilag 1 perc, 40 másodperc kettőnk között a különbség. Hogyan lehetett felkészülni az idén nyitóra? Ti hogyan készültetek, az autó hogyan készült? Nagyon sokat dolgoztunk az autóval. Mi meg nagyon izgultunk így az első verseny előtt, de hát jelek szerint hál' Istennek jól sikerül. Reméljük a folytatás is majd ilyen lesz a másodiknak. Másodikok vagytok, hogyha hinni lehet a gyors számolgatásoknak. Ez a második hely mennyiben felel meg a ti előzetes várakozásotoknak? Nagyon jó? Hát mi az első 4-be soroltuk már magunkat, attól függően ugye nem ismertük az ellenfelek új felállását, de hát most itt nem is tudtuk meg a valóságot, mert ugye rögtön az élbolyból biztos pontrablók ketten már kiestek, a Selmeci Gyuriék meg a Gálbabáék. Végül is a Lamboynak a teljesítmény az nem csoda, mert tavaly is nagyon jókat ment, ameddig ment általában. Hát sajnáljuk, hogy most is problémája van neki, és holnap nem biztos, hogy meg tudunk küzdeni vele. Pedig szeretnétek egy nagy küzdelmet az első helyért? Mindenképpen ez a lényeg az egész. Márkatársak. És ő is Mitsubishi-vel megy, tehát mindenképpen szeretnék. Nem járok messze a valóságtól, hogy valamivel szebb szezonkezdetre számítottatok. Ez a rengeteg baj, ez vajon mivel magyarázható, hiszen az autót felkészítettétek? Igen, ez egy teljesen váratlan dolog volt, hogy a vadonatúj lengéscsillapító, ami a futóművet tartja, nekünk ilyen gólyalábas lengéscsillapítónk van, és az egyszerűen szétszakadt. Én úgy gondolom, hogy holnap, hogyha ezt a lengéscsillapító hibáját ki tudjuk javítani, tudunk szerezni ilyen lengéscsillapot, illetve rájövünk, hogy a motor miért gyengélkedik,
akkor még talán följebb tudunk jönni. Nagyon jó volt, nagyon élveztük a versenyt, nagyon gyorsak voltak a pályák. Annak ellenére, hogy voltak gondjaink az autóval, mit tudom, a kipufogó eltört és jött be a szénmonoxid is, ennek ellenére nagyon jól éreztük magunkat. Kellett sokat azt mondani, hogy gyerünk, gyorsabban? Hát általában nem kell hajszolni, mert saját magából megpróbálja maximumot kihozni, és ez egész jó volt, mert nagyon pontos volt az itiner, jól tudtunk haladni az autó képességéhez viszonylag jó. A te szavaiddal élve egy kicsit meghízott az autó az elmúlt év óta. Először is a kis kategóriából általában mindenki fölfele törekszik, és mi is erre próbálkozunk. Megpróbálunk a nagyobb kategóriába is valamilyen jó kis helyezést elérni. Nagy a különbség a két autó között? Nagy. Tehát sokkal könnyedebben veszi az emelkedőket, a kanyarokat, tehát más. Háromszorosát tudja szerintem az autó. Navigátor szerepe mennyiben változik egy más autóban? Hát az igazság az, hogy mielőtt átültünk volna ebbe az autóba, elmentem egy kis beszéd továbbképzésre, mert igazán föl kell gyorsítsam magam. Sokkal gyorsabb. Még igazán nem tudtuk kiautózni, amit az autó tud, de sokkal gyorsabb, sokkal erősebb. Hát megváltozott a szerepem, úgyhogy úgy érzem.